Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a Haldorádó 2021 évi újdonságait bemutató filmünkben. A 2020-as év finoman szólva sem volt egyszerű, de megpróbálok minden helyzetet pozitívan szemlélni, és annak a jó oldalát megfogni. Az elmúlt évben még több időt tudtunk jómagam és a kollégáim horgászattal tölteni, aminek meg is lett az eredménye. 2021-ben olyan mennyiségű újdonságot, hasznos és érdekes terméket hozunk forgalomba, amelyre a Haldorádó történetében még soha nem volt példa. Lássuk hát ezeket. Ki gondolná, hogy ezek a csalik, az oldódó pelet, oldódó lebegőpelet, oldódó fluo lebegőpelet több mint 10 évvel ezelőtt kerültek forgalomba. Manapság már az is csoda, hogyha egy ilyen csali család megél egyáltalán ilyen hosszú időt. Az meg szerintem végképp kuriózum, hogyha e termékek iránt mutatkozó érdeklődés évről évre fokozatosan nő. Az már csak havatortán, hogy e csali család emblematikus tagjával, az oldódó lebegő fluo édesananász pelettel 8 év alatt körbejártam a földet, és mind az 5 földrészen sikerült vele pontyokat fognom, saját felszereléssel, fédertechnikával. Mekkora! That's a big fish. Megvan a ponty. És persze mi a csali? A fluoronász pelet. Ez igen. Nyugodtan mondhatom, hogy ez egy történelmi pillanat. A Haldorádó történelem könyvébe garantáltan beírja magát, ugyanis a fluo oldódó lebegő édesananász pelettel immár az 5. földrészen is sikerült pontyot fognom. Íme! Sokat törtük a fejünket, hogy ezeket a legendás csalikat szabad-e bántani, vagy bármilyen módosítást eszközölni rajtuk. Végül bátor elhatározásra jutottunk, és a komplett termékcsaládot megszüntetjük. Nem kell megijedni, nem kell megválni a régi jól bevált csaliktól. 2021-től még jobb minőségben, még jobb kivitelben, teljesen megújult formában és egy egységes rendszerben kínáljuk ezeket a csalikat. Úgy gondolom, hogy nem is adhattunk volna méltóbb nevet ennek a termékcsaládnak, mint azt, hogy Legend Pellet. És azért van itt 3 jól elkülönülő csoportban vagy kupacban e termékcsalád, mert a modern féderhorgászat 3 különböző típusú csalira alapul. Van ezek között süllyedő, wafter, azaz mérsékelten lebegő és lebegő csali. A süllyedő csali egy nehéz csali, amely vízbe kerülve azonnal a mederfelénkre süllyed, és a régi oldódó pelethez hasonlóan folyamatosan, de lassan oldódik. A wafter a legendás oldódó fluo lebegő termékcsalád továbbfejlesztett változata,
Egy megfelelő méretű horoggal vagy csalitüskével szépen a mederfenékre süllyed, ott kibalanszírozott finom csaliként tovább lebeg, és közben folyamatosan oldódik. Ez a termékcsalád alapvetően a nagyhalas modern féderhorgászathoz készült, ennél fogva igény mutatkozott egy olyan nagy felhajtóerejű, a vízben sok órát kibíró csalira, mint a pop-up. Ez egyáltalán nem oldódik, és órák múlva is megvárja a később érkező termetes halakat. Nézzük meg, hogyan működik ez a vízben. Szándékosan ugyanolyan méretű csalit tűzök fel a csalitüskére, természetesen azonos méretű horoggal, mint az előzőleg a wafter csalinál volt. Jól látszódik a két csali közötti felhajtó erőbeli különbség. A vízfelszínen a pop-up, míg az akvárium alsó részén a wafter csali látszódik. A pop-up csaliban rejlő lehetőségek száma szinte korlátlan, hiszen a segítségével a teljes vízoszlopot végig tudjuk horgászni. Hogyha önállóan kínáljuk fel, akkor mindenképpen célszerű a horog előkére egy zsinórsüllyesztő nehezéket tenni, amely már is optimális pozícióban fogja felkínálni a mederfenék közelében a halak számára. A nagy felhajtóerőnek köszönhetően kombinálhatjuk más süllyedő csalikkal is, amivel együtt egy tökéletesen kibalanszírozott nagy halasfalatot kapunk. Íme. Mind a három termékcsoporton belül, azaz a sinking süllyedő, wafter mérsékelte lebegő és a pop-up lebegő csalikon belül 9 tökazonos íz és 9 azonos színkombináció található. A 6 top íz mellett az édes ananász, a mézes pálinka, a brutális máj, a tüzes ponty, a fokhagymás hal és a vörös démon mellett 3 új íz jelent meg a palettán. Ezek a csilistintahal, a vajsav és a csoki narancs. A legendpeletek fogósságát az előbb bemutatott oldódási tulajdonságok és csalizási praktikák mellett a rendkívül intenzív ízek és aromák, illetve azok a rikító színek adják, amelyek nyugodtan mondhatom, az elmúlt egy évtized tapasztalatai alapján a legnagyobb hatással vannak a pontyokra. Az édes ananász fluósárga, a mézes pálinka fluósárga és narancssárga, a brutális máj barna és fluónarancssárga színezetet kapott, ez utóbbi két íz azért változott és azért kapott egy-egy új színezetet, mert így kértétek. Mellette van a tüzes ponty, amely a jól bevált fluópiros, fokhagymás hal maradt továbbra is intenzív fehér színezetű, a vörös démon szintén fluópiros, és a 3 új íz, a csilistintahal fluónarancssárga, a vajsav fehér és fluónarancssárga, míg a csoki narancs egy csalin belül 2 különböző szín, a pink és narancs kombinációja lett. Ha egy csalik elődjei 10 éven keresztül jól működtek, biztosra veszem, hogy a következő 10 évben is ezek legendásan szép fogásokhoz fognak hozzásegíteni titeket. Az elmúlt évbe került forgalomba, és némi túlzással mindent elsöpört a Haldorado palettán a Tornado csali. Köszönjük a rendkívüli érdeklődést, amelyet az újdonságaink iránt mutattok, köszönjük azt a nagyon sok pozitív visszajelzést és gyönyörű halakról készült beszámolót, amelyet ezekkel a csalikkal fogtatok. Ezeknek a vérző vagy füstölcsaliknak már évek óta töretlen a népszerűségük a horgászok között, és 2020-ban a Haldorado 4 ízben jelentetett meg ilyen jellegű csalit a palettán, ezek voltak a Tornado wafter már ismert ízei. Ezekhez évközben jött hozzá a mangó, amely egy nagyon jó és kifejezetten fogós nyári csalinak bizonyult, majd most 2021-ben még 2 taggal bővül a kínálat, ez a puncsmenta és a fokhagyma mandula. A Tornado wafter csalikat eredményesen használó horgászok évközben folyamatosan bombáztak minket azzal, hogy jó lenne ebből nagyobb méretű, mondjuk a nagyponty horgászathoz, vagy kisebb méretű a finom metód horgászathoz. De sokan szívesen használnák a csalikhoz párosuló rendkívül intenzív aromákat is. Nekünk nem volt más dolgunk, mint ezeket megcsinálni.
A Tornado Pop-Up XL egy kifejezetten nagy ponty és nagyamúr horgászathoz tervezett és készített termékcsaládunk. Nyugodtan mondhatjuk, hogy ezzel a csalival foglalkoztunk talán a legtöbbet a 2020-as évben. Sokat próbáltuk különféle vízterületeken, kisebb és nagyobb tavakon, nagyobb természetes vizeken, és bizony mindenhol elképesztően fogósnak bizonyult. Ezt ti is láthattátok már több filmünkben is, amelyekben több hasznos információt is megosztottunk már a termékkel kapcsolatban. Ilyen volt például a Nagy Pontyok nyomában sorozat 21. része, vagy a Nyári féderes kalandok 5. epizódja, a Mátra víz amúrjai, amit Csipivel közösen forgattunk. Amit róla elsősorban tudni érdemes, hogy nagyobb méretben fog forgalomba kerülni, mint a korábbi Tornado Wafter, illetve eltérő lesz a működése is. Míg az utóbbi egy mérsékelt felhajtóerővel rendelkező kikönnyített pontyfalat, a Tornado Pop-Up egy igazán nagy felhajtóerejű csali. Ennél fogva tökéletesen használható önmagában megemeltelők és felkínáláshoz, vagy gyakoribb esetben például más csalikkal kombinálva balanszírozáshoz, lebegtetéshez, mint ahogy mi is tesszük ezen a horgászaton. Fontos különbség az is, hogy ez a csali nem füstöl, nem áraszt magából felhőt, attraktivitása azonban egyáltalán nem marad el a sikeres elődétől. Hozzátenném, hogy sok csali ott vérzik el, hogy a kezdetben erőteljes aromája a vízbeérkezés után viszonylag hamar eltűnik, és a csali közel sem lesz már annyira csábító, mint ahogy feltételezzük róla. Nos, a Tornado Pop-Up XL esetében emiatt garantáltan nem kell aggódni, mert a csali vízben töltött órákkal később is épp olyan aromás és fogós marad, mint amikor bedobtuk. Alapvetően az ízek és a színek teljes mértékben szinkronban vannak az eredeti Tornado Wafter szériával. A leglényegesebb különbség az a méretben mutatkozik. Jól látható például, hogy a Tornado Wafter egy kisebb, 12 mm-es pontyfalat, míg a Tornado Pop-Up XL lényegesen nagyobb, 15 mm-es megnövelt méretű csali. Ja, és van még itt egy kisebb méretű finomság is, de erről majd beszéljen Sipi, mert ez az ő asztala. A konkrétumok tükrében minden Tornado csalink, illetve arománk elérhető roquefort sajt, mézes kalács, édes szamóca, ananász vajsav, fokhagyma mandula, puncsmenta, valamint mangó ízesítésben. Ez utóbbi egyébként személyes kedvencem a Tornado Pop-Up XL sorozatból, hiszen ezzel a csalival sikerült a tavalyi évben megfognom a legnagyobb pontyomat és amúromat is. Tomi már említést tett ezekről a kisméretű csalikról, amelyek a Tornado Method névre hallgatnak. Ezek a méltán híres Tornado Wafternek a finom metód horgászathoz optimalizált változatai. Ezek a csalik nem a már megszokott Tornado formában, hanem dumbbell formában jelennek meg a Tornado kínálatában. 6 és 8 mm-es méretekben lesznek elérhetőek, és természetesen az összes Tornado íz megtalálható lesz belőlük. Ezek a kisméretű metód csalik pontosan ugyanúgy árasztják magukból a csábító íz- és illatanyagokat, mint a Tornado Wafternél volt ez tapasztalható. Egy optimális méretű horoggal csalitüsként felkínálva olyan kikönnyített, finom falatot képez, amellyel akár versenykörülmények között is eredményesek lehetünk. A Tornado csalikkal megegyező ízekben érhető el 2021-től a kínálatban a Tornado Aktivátor Spray, amellyel bármilyen csalit, legyen az boilie, pellet vagy kukorica, látványos és ízletes falattá lehet varázsolni. Ez az aroma megtapad a csalin, illetve bármilyen más felületen, és vízbeérés után látványos füstöt képez, emellett intenzíven áramlik ki belőle az íz és az illatanyag. 2-3 fújás a csalira, vagy a megtöltött kosára, és már is érezhető az az intenzív illat és aroma, amely aztán a vízben sokáig kitart. A következő Tornado újdonság Aktivátor Gel névre hallgat, ez tulajdonképpen az Aktivátor Spraynek egy sűrített változata, amely elsősorban a megtöltött metodkosár, illetve stickmix rudak után ízesítésére, koncentrált ízesítésére szolgál. Nagyon fontos, hogy az imént bemutatott aromák nem csupán egyszerű aromák, hanem olyan étvágyfokozó adalékokkal és aminosavakkal kiegészített stimulálószerek,
amelyek folyamatos táplálkozásra késztetik a pontyokat, és ami nagyon fontos, hogy nagy mennyiségben sem telnek el tőle a halak, és folyamatosan keresik az aroma forrását. Az aktivátorgél használat egyébként roppant egyszerű, mindössze rá kell nyomni a megtöltött metódkosár tetejére. Itt látni, hogy milyen sűrű és milyen szépen megtapad a felületén. És a következő mozdulat már az, hogy be lehet dobni a vízbe, és ami különlegessé teszi, hogy ez a sűrű gél bírja a nagy dobásokat, az erős lendítéseket és a lendületes vízbecsapódásokat is. A nyári időszakban a felmelegedett vizekben megkérdőjelezhetetlen a különböző módon fermentált, azaz erjesztett és vas-vas csalogatanyagoknak a hatékonysága. Évtizedek óta bizonyítják fogósságukat, úgyhogy nem kérdés, hogy van létjogosultságuk a termékpalettánkon. Nekünk erre egy külön rendszer, a Fermentix névre keresztelt etetőanyag, csali és aromacsalád alapul. Vannak etetőanyagjaink, adalékanyagjaink, különféle csalik, koncentrált aromák, de természetesen a fejlesztés egy pillanatra sem áll meg, és 2021-ben új, igazán különleges csalikkal és egy fermentált gél termékcsaláddal lépünk piacra. Mielőtt azonban ezeket részletesebben is kiveséznénk, megemlíteném azt, hogy ezeknek a termékeknek, a Fermentix termékcsaládnak nem télen van aktualitása, hanem majd nyáron, amikor a vizek hőfoka 20 Celsius fok fölé emelkedik, na akkor jön el ezeknek igazán az ideje. Ahogy az elmúlt években megszokhattátok, az idei évben is majd egy jó kis amúrvadászat során fogjuk ezeket részletesen bemutatni Sipűvel a nyári féderes kalandok sorozat berkein belül. Akkor minden fontos tudnivalót és részletes infót megtudhattok majd a Fermentix Natural Baitekről, valamint a Fermentix aktivátorgélekről. Tudjuk jól, hogy sokaknak problémát okoz a különböző élő csalik beszerzése és tárolása. Ezek közül a legérzékenyebb a szúnyoglárva. Azonban most erre is kínálunk megoldást. Eddig hiányzott a Haldorado gumicsali szortimentből a Bloodworm, azaz szúnyoglárva imitáció. Ez egy puha állagú, nagyon intenzív ízű és aromájú kis csali, amely akár horogra tűzve, akár csalitüsként felkínálva kiváló lehet keszekhorgászathoz, de akár az óvatosan táplálkozó pontyok is becsaphatók vele. Kétféle méretben érhető el a kínálatban, maxi és midi méretekben, valamint 3 különböző ízben, eper, fokhagyma és natur változatban. Jól látszódik, hogy az évek folyamán milyen komoly szortiment alakult ki ezekből a gumicsalikból. Ennek az alapító, emblematikus tagja a Spécikorn kukorica, mellette található a Blendex kukorica, ami a Blendex csalikkal azonos ízesítésű, színes csalikat is tartalmazó, szintén kukorica formájú csali. A következő a spécimagot, amely nem más, mint gumicsonti. Jön most 3 nagy csali változat, ezek közül a legkedveltebb a Spécikorn Mega, amely egy nagyméretű gumikukorica. Itt a Spéci Tiger, azaz a gumitigris mogyoró, mellette a Spéci Pellet, amely egy beakasztó füllel ellátott pelletformájú csali, és itt a végén egy kicsi, finom csali, amely nem más, mint a Spéci metódból, amely szintén egy beakasztó füllel van ellátva. Ezeknek a csaliknak a töretlen népszerűsége annak köszönhető, hogy rendkívül strapabíróak és tartósak. Ha nem hagyjuk el, akkor egy dobozkával, akkor tulajdonképpen egy szezont végighorgászhatunk. Ugyanis a horgászat végén a csalitüskéről lehúzva, vagy a hajszálelőkéről levéve, visszahelyezve a dobozkába, újfent magába szívja az értékes, fogós, ízes aromát, és hetek, hónapok múlva kivéve, vagy a szezon végén ugyanúgy felhelyezve, szinte ugyanolyan, mint amikor újonnan megvásároltuk. A másik titka ezeknek a csaliknak, idézőjelbe téve a titokszót, hogy olyan helyeken is bevethető, és olyan helyeken is eredményesen használható, ahol normál esetben a törpeharcsáktól, vagy az egyéb zavaró apró halaktól lehetetlen horgászni. Pontosabban lehet, de rendkívül mértékben leszűkül a használható csalik fajtája. Általában száraz takarmánykukorica az egyetlen olyan csali, amivel ki lehet válogatni az ilyen vízterületeken élő, termetesebb és értékes halakat. A spéci csalik használatával viszont, ezekkel az ízes, színes fogós csalikkal olyan új alternatívát adunk, amivel sokkal előbb megfoghatók az ilyen nehéz terepen is
a gyönyörű szép kapitális halak is akár. Szintén a Spéci Csali család 2021-es újdonsága a Duplex Korn csali imitációnk, amely nem más, mint az eredeti alap Spéci Korn, illetve Blendex Korn kukoricáink tovább gondolt, duplán vett változata. Nem titok, hogy ennek a csalinak az alapötlete az angol pontyhorgászoktól származik, akik előszeretettel használnak efféle szokatlan formájú, különleges kialakítású gumicsalikat, így például az ilyen 2-es, 3-as, 4-es vagy akár 5-ös sorozatú gumikukoricákat. Ugye gyakran tapasztalható az, hogy a kisméretű, egyszemes Spéci Korn csali túlságosan kicsinek bizonyul, míg a nagyobbik Spéci Korn mega változata pedig már túlságosan nagy, hát ilyenkor jön el az ideje úgynevezett arany középútnak, ami jelen esetben a Duplex Korn. Ennek a csalinak nagy előnye, hogy felgyorsítja és leegyszerűsíti a csalizást. Mi is gyakran használtuk az eredeti Spéci Korn csaliainkat, duplán hajszálelőkére felhelyezve, vagy épp csalitüskére tűzve, viszont túlságosan körülményes sokak számára ez a folyamat, vagy éppen csalitüskén nem áll meg rendesen a két szem, az alsó már leesik. Nos, erre kínálunk egy remek megoldást a Duplex kukoricával, ami kompletten már 2 kukoricaszemet jelent egymagában. Ezek a Spéci csalik is a már jól megszokott lebegőképességgel, illetve rugalmas strapabíró csali állaggal kerülnek forgalomba, illetve 6 különböző ízváltozatban készülnek. Ezek a vajsav mangó, a kókusz tigrismogyoró, az édes kukorica, az eperés méz, a fokhagyma mandula, illetve az ananász banán. Többek között a Method Chili sorozatban is bemutatásra kerültek már a Ready Method etetőanyagok és Ready Method pelletek. Azért kerültek bele ezek a csalogatóanyagok abba a sorozatba, mert ez az a termékcsoport, amelyet kifejezetten kezdőhorgászoknak is ajánlunk, azoknak, akik még nem tudnak helyesen megnedvesíteni, bekeverni egy-egy etetőanyagot. Viszont ezeknek a termékeknek az eredményessége túlmutat azon, mint hogy csak a kezdőhorgászok használhassák, ugyanis ezek mindegyike speciális eljárással készült csalogatóanyag, ezeket otthon képtelenség lenne olyan beltartalmi értékkel felruházni, mint hogy ezek a csomagba kerültek. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint hogy ezek a csalogatóanyagok akár horgászversenyen is megállják a helyüket. Valamint az is egy alátámasztása annak, hogy van igény ezekre a csalogatóanyagokra, hogy immár 9 fősre bővült mind a Ready Method pellet, mind pedig a Ready Method etetőanyagok családja. A szortiment legújabb tagja a mangó, amely mind a megjelenésével, mind pedig a beltartalmi értékével kimagaslik a többiek közül, és biztos vagyok benne, hogy egész évben eredményesen fogják tudni használni. Apropó, egész évben hatásos? Igen, ugyanis ez a változat is 4 évszakos matricát kapott, ami egyértelműen azt jelzi, hogy egész évben eredményesen használható ez a csalogatóanyag. De megtalálhatók a kínálatban kifejezetten hidegvízi csalogatóanyagok is, amelyek 16 Celsius fokos vízhőmérséklet alatt ajánlottak. Ezen kívül vannak a kínálatban kifejezetten nyári időszakra ajánlott változatok, amelyek 20 fok fölötti vízhőmérsékletnél mutatják meg igazán, mit tudnak. A következő Four Season, azaz 4 évszak Method Pellet Mix bemutatását egy kicsit távolabbról indítanám. Azok, akik figyelemmel kísérik a horgászatnak a fejlődését, és itt főként a finom metód pontyhorgászatra gondolok, azok szembesülnek azzal, hogy a peletes horgászat némi túlzással letarolt mindent. Ha egy aktív és eredményes horgászatot szeretnénk, szinte biztos, hogy kihagyhatatlanok a különféle peletek, és nem csak csalizás során, hanem a kosárba töltés során is. Ezeknek Magyarországon az úttörői, vagy a legismertebb emblematikus márkái a Coppens és az Aquagarant. De ezek között is már annyira sokfajta változat található meg a piacon, hogy egy átlag horgász szinte képtelen ezek között kiigazodni. Egy-egy fajtát kiválasztva, egy adott vízterületen, egy adott napon lehet, hogy rendkívül eredményesek vagyunk, de nagyon nehéz ugyanezt megismételni akár egy másik vízterületen. Nem kérdés, hogy ezeket különböző arányban keverve egy olyan általános mixet kaphatunk, amely némi túlzással mindenhol egy adott időszakban eredményesen használható.
No de mit keverjünk össze? Mi lehet az az arány, ami fogosság szempontjából a legjobbnak bizonyul? Hát nyilván ebben kívánunk alternatívát és segítséget nyújtani, és azokat a keverékeket kínáljuk készen, amelyek nekünk a legjobban beváltak. Van ezek között titkos versenykeverék is. Nincs más teendő, mint az évszaknak megfelelő változatot kiválasztani. Nagyon egyszerű a használatba vételük egyébként, mindegyik száraz. A megfelelő mennyiségű vizet ráöntjük, lezárjuk, felrázzuk, és 10-20 perc múlva használatra kész peletet kapunk. Hogyha közben szárad, akkor pedig tovább nedvesítjük. Amit tudni érdemes még ezekről a mixekről, hogy mindegyik natur, semmiféle ízesítést vagy aromát nem tartalmaznak, nagyon intenzív, hát majdnem azt mondom, hogy kellemes halas illata van mindegyiknek, de hát nyilván halas jellegűek a pelletek, ezért nem is lehetne más illatuk ezeknek. Egy szó mint száz, nem raktunk semmilyen aromát egyikhez sem. A versenytapasztalatok azt mutatják, hogy gyakorta a nagy nyomásnak kitett víztületeken csak a legnaturálisabb keverékekkel lehetünk eredményesek. Viszont, hogyha a helyzet úgy kívánja, hogy mégis ízesíteni, aromásítani kell ezeket, akkor például a Tornado aktivátor gel vagy spré tökéletes alternatíva lehet ezekhez. Ezeket megízesítve, akár kosaranként változtatva tovább fokozhatjuk a csalogatartásukat. A csomagolóanyag kiválasztásánál fontos szempont volt az is, hogy olyan dobozba kínáljuk, amelyet remélhetőleg a horgászok nem fognak eldobni. A végleges változat az pont úgy fog kinézni, mint a mögöttem található vödrök, azaz kék alsó része és fehér teteje lesz az összes dobozkának, ezáltal egy ízléses, jó méretű csalizott doboz is egyben, és hogyha ezt a horgászok nem dobják el, akkor sokkal kisebb lesz a környezeti terhelés és remélhetőleg a szemetelés. Ha már a peletekről volt szó, akkor folytatnám a sort a legnépszerűbb adalékanyag szériánkkal, amely nem más, mint a mikropelet. Ezen peletek népszerűségének egyik legfőbb oka, mint ahogy Gábor is említette, manapság rendkívül sok pelet kerül a hazai vizekbe, ezek nélkül szinte elképzelhetetlenné vált a modern pontyhorgászat. A másik meghatározók pedig, hogy kedvező az áruk, illetve rendkívül széleskörű felhasználhatóságot tesznek lehetővé. Kiválóan használhatjuk őket etetőanyagok dúsítására, azok beltartalmának növelésére, illetve alapozó etetésekhez is nagyon jó szolgálatot tehetnek, például különféle főtmagvakkal keverve bedobhatjuk őket szpombbal, vagy akár csúzival az úszós horgászatban, gyakorlatilag bárhogyan hasznosíthatjuk őket, illetve az ízvariációk közül szinte minden évszakhoz megtalálhatjuk a számunkra megfelelőt. A 2021-es évben megjelenő új íz a kókusz és tigrismogyoró, ami egy nagyon különleges, kellemes, édeskés ízesítés, mely univerzálisan használható minden évszakban. Ugyanakkor vizuálisan is egy érdekesség, hiszen fehér és barna szemcséket is tartalmaz ez a pelletmix. A kókusz és tigrismogyoró egyébként az idei év nagyhalas programjának vezéraromája, ezen csalogatóanyagok között teljesedik ki igazán ez a paletta, de erről majd essék szó később. A Method Feeder horgászathoz kínált etetőanyagjaink családja nagyon könnyen megtalálható a Haldorado kínálatában, hiszen ezeknek a neve nem más, mint Top Method Feeder. Ez nem új termékcsalád, hiszen évek óta szolgálja a finom Method Feeder horgászokat, ami szembetűnő, hogy megújult a csomagolása, de ami ettől sokkal fontosabb, hogy egy új, nagyon értékes taggal bővült. A Spicy Krill, azaz fűszeres aprórák, egy olyan különleges és rendkívül tartalmas etetőanyag, amelynek az összetevőit felsorolni is igazán hosszadalmas lenne, ehelyett inkább azt javaslom, hogy mielőbb próbáljátok ki az olyan jellegű nagy nyomásnak kitett vízterületeken, ahol különösen jól működnek az intenzív, halas, krilles jellegű etetőanyagok, és amit még hozzátennék, hogy egész évben eredményesen használható ez az etetőanyag. ...2019 őszén került forgalomba a Haldorado Big River termékcsalád, amely kifejezetten a folyóvízi horgászatokhoz lett optimalizálva. 3 típusú etetőanyaggal indítottuk el ezt a családot, a Fürgemárna, Mohos DV és az Öreg Ponty Fantázia nevet kapták ezek. Ezek a nevek egyértelművé teszik, hogy milyen halfaj horgászatához ajánlottak ezek az etetőanyagok.
Azonban, mint azt tudjuk, a Dunában, nagy öblökben, nagy természetes vizekben nagyon nagy számmal élnek busák, amelyeknek célzott fédertechnikával történő horgászatát Gáborral egy közös filmünkben már bemutattuk. Most ehhez elkészítettük a megfelelő etetőanyagot is, amely Haldorado Big River busa néven 2021-től elérhető a kínálatban. Ebben a keverékben benne van minden, amit mi legjobbnak vélünk a busa horgászata során. Ellentétben a termékcsalád többi tagjával ez egy púderfinomságú etetőanyag, ugyanis ennek a fajta technikának alapja az, hogy egy jól felhősödő etetőanyagot kell bedobni, amelynek a felszálló szemcséjét a busa előszeretettel szívogatja. Mivel ennek a keveréknek magas a fehérje tartalma, a busák megőrülnek érte. Az etetőanyag beltartalmi értéke és oldódási tulajdonságai mellett nagyon fontos, hogy ez a kaja egy édeskés menta ízesítés kapott, ugyanis a busa horgászata során ez az aroma vált be nekünk a legjobban. Határozottan emlékszem rá, hogy amikor legutóbb együtt busáztunk, a Visegrád öbölben is ugye erről filmet forgattunk, akkor kérdeztem tőled, hogy melyik az az időszak, amikor egyáltalán érdemes busára horgászni? Februártól novemberig ezt mondtam, akkor azt hiszem. Igen, hát ugye erre rácáfolt a Haldorado Feeder Team SK, a Szlovákiában élő horgász barátaink, akik december 29-én az élő Dunán tudtak fogni ezzel az etetőanyaggal és az általunk már bemutatott módszerrel busát. Igen. Tehát ugye ez azt jelenti, hogy most már megfelelő módszerrel, megfelelő felkészültséggel, hihetetlen mennyit fejlődött ez a technika is, az év bármely időszakában, bármely napján nyilván megfelelő helyen lehet ezekből a planklevőkből fogni. Ahogy egy kicsivel korábban említettem, a Haldorado vezéraromája, meghatározó ízesítése 2021-ben a kókusz plusz tigrismogyoró. Ez a nagyhalas programunkban csúcsosodik ki, amiről majd a boilish kollégák fognak egy kicsivel később részletesen mesélni, viszont ez az íz megjelenik a Blendex Two-in-One etetőanyag családban is. A tigrismogyoró fogóssága megkérdőjelezhetetlen, és ehhez találtunk egy olyan ízt, amellyel tovább erősítik egymást, ez pedig nem más, mint a kókusz. A kettő egyvelegével egy nagyon-nagyon kellemes, édeskés, harmonikus kombináció született, amely egy ilyen élénk fehér színű etetőanyagban csúcsosodik ki, amit barna színű mikropeletekkel dúsítottunk bőségesen. Ahogy a bevezetőben már említettem, a 2020-as év finoman szólva sem volt egyszerű, de legalább kihasználtuk a helyzet adta lehetőségeket, és mindennél több időt horgáztunk, illetve termékek fejlesztésével foglalkoztunk. Ebből természetesen a Haldorado Carp Team sem maradt ki. Csapatszinten sikerült nagyon sok időt a vízparton töltenünk, Petivel sikerült felfedeznünk számos olyan vízterületet, ahol még korábban nem járt egyikünk se, és ezeket remekül megoldani. Próbáltunk még nagyobb hangsúlyt fektetni a termékfejlesztésre, hogy ezt majd a végén a terméket használó horgászok is minél eredményesebben tudják használni. Nekünk nagyon sok élményt nyújtottak ezek a termékek, számos új fogással gazdagodtunk mindketten, nézzünk most meg ebből néhányat. Szerettünk volna egy olyan különleges, egyedi, külsejű és ízvilágú csalit beépíteni a már meglévő szortimentbe, ami úgy gondoljuk, hogy kitűnik a többi közül. Ez nem más, mint a kókusz és tigrismogyoró, ami a Haldorado 2021 évi vezéraromája.
Ez az aroma számos nagyhalas és féder termékben köszön vissza, az alapötlet pedig onnan származik, hogy mondhatom mindannyiunk nevében, nagyon szeretünk horgászni természetes vizeken is, és ez a termékcsalád nagyon eredményesen használható ezeken a víztípusokon. Ezekről a csalikról már bepillantást kaphattatok, amikor Tomival a Nagypontyok nyomában 22. részében pölöskén alkalmaztuk eredményesen ezeket a csalikat. Ha már a vízparton vagyunk, engedjétek meg, hogy kihasználjam a lehetőséget, szeretném bemutatni nektek egy 2021-es új boili termékcsaládot. Úgy gondolom, hogy maga a tigrismagyoró, mint csali, illetve etetőanyag sokunk nagy kedvence. Mi magunkat, a Carp csapat minden tagja nagyon szívesen használja. Igen. Egy örökzöld eredményes csali a tigrismagyoró szerintem nyugodtan kijelenthető. Így van, mind etetésre, mind pedig csalizásra. Viszont vannak egy pici hátránya, hogy nem nagyon lehet illatát érezni magának a csalinát, tehát hiába főzött, bármit teszel vele, nincs neki egy jellegzetes aromája, ezért kicsit át kellett gondolnunk, de megpróbáltuk egy boili családba is most ezt beleépíteni. Hogyan is? Úgyhogy ez a tigrismagyarós alaphoz tettünk egy sokunk számára szerintem szimpatikus aromát, ami nem csak szimpatikus, hanem eredményes is, ami a kókusz. Így van, ezt mind a ketten szerintem sokat használjuk, akár csalik további ízesítésére is, illetve pop-upok formájában is, és úgy gondoltuk, hogy ez nagyon jó harmonizál a tigrismagyarós alappal. A csali különlegessége, hogy nem csak két ízű, hanem bizony két különböző színű is, hiszen két külön mixből készül. A boili elérhető a már megszokott kiszerelésben, ami a főt dobozos 800 g-os, illetve a csalizók 16-os 20-as pop-up, 18-as bevonatos boili, illetve az igazi nagyágyú, a 24-es wafter, az igazán nagy pontyok számára. Természetesen nem feledkeztünk meg a blendes családról sem. Itt is elérhető a kókusz tigrismagyaró ízesítés. A hidró családból, azaz a balancszódos csaliknál elérhető 8-10 mm-esben a féderhorgászoknak, és 12-14 mm a nagypontyhorgászoknak, és itt a blendes pop-up család is, ahol szintén az apróbb méret a 8 és 10 mm-es vegyesen, a nagyobb az a 12-14 mm. Természetesen ennél a családnál is minden tégely tartalmaz egy aromát is, egy kis csepegtetőt, amivel tovább ízesíthetjük bedobás előtt a csalit, ezzel is növelve annak vonzerejét. Szeretném bemutatni a következő új termékünket, a Big Feed termékcsaládból. Az asztalon talán a legfeltűnőbb ez a vödrös kiszerelés, amely tartalmaz 1 kg boilit, illetve a hozzá passzoló, ízben azonos, a boili megízesítésére alkalmas aromát. Erről a termékről már néhány információt megosztottunk a Nagypontyok nyomában 21. epizódjában. Egy kicsit felhasználnám a lehetőséget, hogy bepillantást nyújtsak a Haldorado 2021-es nagyhalas vonalának egy-két újdonságába, mert ez most pont egy ilyen lesz. A C21-es boili család alapvetően egy nagyon népszerű termékünk. Ennek két fő oka van. Az egyik az, hogy egy valóban nagyon fogós csaliról van szó, és a másik nagyon nem elhanyagolható kérdés, az még a roppant kedvező ára. Kikészítettem így a vödrös kiszerelésű új pakkokat, elég szépen kibővült így már a termékcsalád, mutatnám az ízeket. Az első az idei újdonság a fokhagyma mandula kombináció, a következő a vadponty, illetve itt a nagy kedvencem is a fűszeres kolbász. Én talán ezt használom belőle a legtöbbször. Aztán itt a tintahal, majd következik az eperananász, és jöhet a két újdonság a végére, a tigrismagyaró, illetve az amúr. A Big Feed széria természetesen nem csak boiliból áll, hanem a már megszokott C6 etetőpelletekből is, melynek két új tagja, a tigrismagyaró, illetve az amúr, a már megszokott 900 g-os, illetve 2,5 kg-s gazdaságos kiszerelésben. A spéciadditív adalékok olyan folyékony növényi és állati eredetű kivonatok, melyek jótékony hatással vannak a pontyok táplálkozására, és bizonyítottan szeretik ezeket a kivonatokat. Az egyre szélesedő szortiment azt jelzi, hogy nem csak a pontyok, hanem a horgászok is szeretik, és nagyon eredményesen is használják ezeket a termékeket, melyhez ez évtől két új tag társul, ami a mangókoncentrátum, illetve a kókusz. Kézbe véve a flakont, már kibontás előtt érezhető, hogy egy nagyon tiszta, tömény kivonat található benne, mely akár több 10 kg mag, pellet, boili ízesítésére is kiválóan alkalmas,
Ezt még a tó túloldalán is érezni fogják a halak, illetve a horgászok is. Van a termékcsaládunkban egy olyan különleges aroma, amely mind megjelenésében, mind pedig felhasználhatóságában kitűnik a többi közül. Ez nem más, mint a Blendex szérum. Bár ennek a típusú aromának a fő felhasználási köre az kimondottan a metódféder horgászok, de korábban is már beszéltünk erről, mostanában már a módszerek közötti határok igen csak átmosódnak, és előszeretettel használjuk ezt a különböző PVA termékek ízesítésére is. Lehet az stick mix, lehet az egy PVA tasak is, ahol lehet akár használni külön a két ízt, de akár párhuzamosan egyszerre nyomva a két gombot, keverhetjük is az aromákat benne. Így egy nagyon különleges csomagot készítettünk a halaknak, amelyre szerintem ők is jól fognak reagálni. Ennek a családnak is a legújabb tagja, az a kókusz és tigrismagyoró. Itt is külön kapott helyet a két aroma, a fehér az a kókusz, az a szürkésbarna pedig a tigrismagyoró. Ezeket használhatjuk, ahogy elmondtam, külön-külön is, illetve egyszerre is a csalin, illetve az etetőanyagon. Elképesztő ütemben fejlődik a modern pontyhorgászat, és az azt kiszolgáló etetőanyag, csali és eszközgyártó cégek. Gyakorlatilag elgondolkodom azon, hogy a modern csalik mellett hogyan tudunk eladni egyáltalán egy üveg kukoricát is. Te hogy gondolod ezt, Tomi? Szerintem a válasz egyébként borzasztó egyszerű, azért, mert az emberek fognak vele a mai napig halat. Hát igen, ne feledkezzünk meg arról, hogy a legtöbb tógazdaságban mind a mai napig kukoricát kapnak, azon nőnek föl, és nyilvánvaló, hogy ha ez a természetes táplálékuk úgymond, akkor meg lehet vele fogni. Ez pontosan így van, és úgy látom, hogy az utóbbi időben egyre nagyobb teret hódít az üveges termékek között egyébként a tigrismagyoró is, amelyet mi is szívesen használunk, és mindannyian tudjuk, hogy milyen eredményes, akár természetes vizeken is, főleg gondolok egy dunai horgászatra, ahol mindannyian fogtunk már tigrismagyoróval nagyon szuper halakat. Nem véletlen az, hogy a legegyszerűbbnek tűnő üveges kukoricáinkban is megtalálható a tigrismagyoró, és egy nagyméretű kukorica Megamice. Ezért is kapta a kukorica tuning nevet ez a termékcsalád. Ez most két új ízesítéssel bővült, az egyik az N-butrik, azaz vajsav, a másik pedig a kókusz ízesítés. A Gábor által említett új íz, a kókusz, megjelent a Turbo Tigris termékcsaládban is, amely nagyszemű tigrismagyorót tartalmaz, fontos, hogy ezek válogatott szemek kimondottan csalizni, illetve megtalálható mellette egy nagyon fogós csali is, ez pedig a fekete tigrismagyoró. Gábor, szerintem a tavalyi amúros horgásztúrái alapján téged is meggyőzött ez a termék. Nem kérdés. Bár a filmben is elmondtam azt, amit ugye bemutattunk a tiszai horgászatról, hogy én előtte a fekete tigrismagyoróval soha sehol nem fogtam még halat. Míg ott az élő Tiszán azok az érintetlen vadhalak zabálták ezt a tigrismagyorót. Szerintem egyébként ennek a fő oka az is, hogy te is bizalmatlan voltál még először ezzel a csalival kapcsolatban. Aztán kipróbáltad, rájöttél, hogy mennyire fogós, és azóta előszeretettel használod. Ebbe is van nagy igazság. Az üveges csali újdonságok között jelenik meg 2021-től a Halkohol nevű csali család. Hát a neve is sejteti, hogy mit tartalmaz, alkoholt. De nem is akár miért, eredeti szatmári szilva pálinkával vannak tartósítva és ízesítve a benne található szemek. 3 különböző változatot kínálunk ebben, tigrismagyoró, amely szintén válogatott szemeket és fekete tigrismagyorót is tartalmaz, édes kukorica, a középső, és végül nem utolsó sorban megtalálható a csali családban a kemény kukorica, amelyben piros szemű változatok is vannak. Törpehacsával fertőzött vizeken, mert mindig egyébként ez a kérdés, hogy mire lenne képes törpehacsával fertőzött vizeken, ott kifejezetten előnyös a kemény kukorica és a tigrismagyoró változata. Bár egy korábbi filmemben Sipos Gáborral bemutattuk azt, hogy Gyomendrődön, a Magyarországos Fédelbajnokságon is milyen eredményesen használtuk ennek igaz akkor az eltört, darabokra szedett változatát. Nagyon szépen kiválogatta a sok törpehacsa között a számunkra értékes pontyokat és természetes halakat. Gábor, ha megengeded, én annyival egészíteném ki ezt a termékbemutató blokkot, hogy én azt látom ez alapján, hogy ezek a természetes csalik egyszerűen soha nem fognak tudni kimenni a divatból. Ez így igaz. A csalogatanyagok mellett nagyon komoly hangsúlyt fektetünk hasznos kiegészítők és apró cikkek fejlesztésére is. Egy elég széles szortimentű zsinórválasztékunk van, de mindig vannak olyan hasznos paraméterekkel rendelkező új zsinórok, amelyek iránt igény mutatkozik. 2020
Nyarán került forgalomba a Big River, neve is sejteti, hogy kifejezetten a folyóvízi horgászathoz fejlesztett nagy kopásállóságú zsinórcsaládunk, amelyben vannak egészen vastag 0,3, 0,35 és 0,4 átmérőjű változatok is. A metódféder horgászathoz fejlesztett metódmono mainline, azaz főzsinór, és ennek a horogelőke változata is már az elmúlt év közepétől elérhető volt. Szintén az elmúlt év első felében egy elég komplex kosárprogrammal léptünk piacra. Ez főként a metódféder horgászathoz kifejlesztett speciális kosarakat jelent, amelynek a két legnépszerűbb tagja a Dart L és a Dart XL változatok. Ezek egy speciális vezetőszárral ellátott távdobó féderkosarak, viszont megtanultuk és megtapasztaltuk azt az évek folyamán, hogy a jót is lehet még jobbá tenni, és a vevői igényeket, kéréseket figyelembe véve elkészítettük ennek a full fém változatait. A kosártest az egy fémötvözet, és a végén található vezetőszár az műanyagból készült. Hogyha nem horgászunk nagy távolságra, ez olyan 60 métert jelent, akkor bőven megteszi, hogyha a kosarat így ebben a formában vezetőszár nélkül használjuk. Viszont, hogyha ki akarjuk használni a kosárban lévő maximális lehetőségeket, és nyilván minél távolabb szeretnénk a végszerekünket bejuttatni, akkor egyértelmű, hogy ezt a vezetőszárat fel kell rá pattintani. Maga a kosártest egyébként köszönhetően ennek a speciális fémötvözetnek annyira ellenálló, annyira stapabíró, hogy nyugodtan rá lehet lépni, akár kocsival is át lehet rajta menni, földhöz lehet verni, nem lehet széttörni, nem lehet benne kárt tenni. Az autómmal átmentem rajta oda-vissza, ráadásul betonra volt letéve a kosár, és lám, ezt is bírta. Az alján található 6 pici kapaszkodó karomnak köszönhetően kemény mederfenéken is stabilan rögzül, nem csúszik el onnan, így garantáltan a kioldódó etetőanyag kupac kellős közepén lesz a kosár, és persze vele együtt a horog is. Van még egy nagyon fontos paraméter ennek a kosárnak, amely elsőre talán annyira nem szembetűnő, de jobban megvizsgálva egyértelművé válik. Ez nem más, mint a kosár alsó részén található súly, amely előre vastagodik, tehát aszimmetrikus az elhelyezkedése, ennek köszönhetően a súlypontja előre mutat. Emiatt még stabilabb a repülése, és métereket jelenthet a hagyományos súlyelosztáshoz képest, amit dobótávolságban el tudunk érni. És ez pluszba értendő. Talán nem túlzok, ha azt mondom, hogy sikerült megalkotni a piacon található egyik legjobb távdobó féderkosarat ebben a kivitelben, de nyilván ez nem jelenti azt, hogy nem lehet ezt is még jobbá tenni. Örömmel fogadjuk és várjuk az építő jellegű kritikákat, észrevételeket, hogy közösen próbáljuk meg megalkotni a tökéletes távdobókosarat. Ha nem is ennyire stapabíró kivitelben, de megújult az egyik legrégebbi kosarunk, amely nem más, mint a pelletféder. Ez a klasszikus 3 bordás kosár elkészült új vezetőszárral ellátott változatokban is. Tomi, te horgászol legtöbbet ezekkel a típusú kosarakkal. Mi a különbség a 3 és a 4 bordás között? Alapvetően a 3 bordás változatot gyakorlatilag bármilyen állóvízi körülményre, ponty- és amúrhorgászathoz szeretem használni, és szívesen ajánlom. A 4 bordásat pedig leginkább ilyen mélyvízi bányatavakhoz, vagy enyhén áramló vizekre mondanám, hiszen a 4 borda jobban megtapad a fenéken, és nehezebben tudja a sodrás arrébb vinni. Kicsit stabilabb. Nem titkolom, hogy nem szeretek horgot kötni, nem szeretek elveszni a részletekben, hanem inkább magára a horgászatra koncentrálok, így aztán nagy segítség nekem is, hogy a Spéci Metodrik család én már kibővült egy fine csalitüskés változattal is,
amelyen 12-es horog van, 10-es fáncsali tüskével kombinálva, így aztán a finom metód horgászoknak egy jó alternatíva lehet. Úgy érezzük, lesz miből csemegézni idén is. Kívánunk mindenkinek nagyon sok szép halat és felejthetetlen horgász élményeket a Hal Dorado 2021 évi újdonságait használva.